Képzeld el, hogy leszállsz Kínában, megnyitnád a Google-t, és semmi. Instagram nem megy. YouTube nem tölt be. Akkor mégis, hogyan internetezik 1,4 milliárd ember nap mint nap? Szép jó estét, sziasztok! Jelenleg Kínában vagyunk, Sanghajba, viszont utazásunk hamarosan véget ér, és úgy gondoltam, hogy hasznos lenne egy olyan videó, amiben elmagyarázom, hogy hogyan tudod használni a telefonodat Kínában. Eredetileg a Sanghaj videó végére akartam tenni ezt a fejezetet, de szerintem azért ez megér néhány percet így külön, hiszen nagyon fontos dolgokról lesz benne szó. El fogom mondani, hogy mi az, ami működött nekünk, és mi az, ami nem. És egy kis felvezetés a témához. A nyugati világban az internetet néhány nagy tech cég uralja, Amazon, Meta, Google. Ők kezelik az adatokat, a keresést és a közösségi médiát is. Viszont a kínai álláspont szerint minden országnak joga van saját szabályozáshoz. És mit is jelent ez Kínában? A kínai modell úgy épül fel, hogy az állam felügyeli az internetet, hazai tech óriások uralják a piacot, saját platformokat, alkalmazásokat fejlesztenek, illetve saját szabályozásokat vezettek be. De persze ne legyünk naivak, nem csak Kína gyűjt adatot, a nyugati cégek ugyanúgy tudják, ismerik a szokásainkat. A Google pontosan tudja, hogy mikor, merre jársz, mit keresel, mit és mennyit vásárolsz. És azt is tudja, hogyha éjszaka 23:47 perckor cicás videókat, vagy éppen felnőtt tartalmat nézel. Na de utazóként nem ez a legfontosabb, hanem az, hogy hogyan tudjuk használni a telefonunkat. Most elmondom, mi működött nekünk, és mi nem. Az első és legfontosabb dolog szerintem az a nemzetközi eSIM, vagy utazóSIM, ki hogy hívja. Ezt meg tudod vásárolni nagy nemzetközi szolgáltatóktól, például RLO, Nomad, Mobimother, vagy éppen a Holafly. Mi eddigi utazásaink során egyébként a Holafly-t alkalmaztuk, és nagyon jól működik. Tudsz vásárolni eSIM-et országspecifikusan, tehát hogyha például csak Kínába utazol, akkor Kínára, viszont tudsz vásárolni régiós kártyát is, mondjuk Ázsia kártyát, és hogyha több országba is utazol egy utazás alkalmával, akkor nem kell külön mindenhol venned eSIM-et, hanem ezzel a régiós kártyával bejárhatod az egész ázsiai részt. És hogy miért is kell ez a nemzetközi eSIM? Azért, mert így az adatforgalmad nem a kínai hálózaton törik meg, hanem külföldön lép ki az internetre, ezzel pedig megkerülöd a kínai nagy tűzfalat, amiről majd később szó lesz. És a gyakorlatban ez azt jelenti, hogy Kínában is működni fog a Google, a levelezésed, az Instagram, szóval minden olyan alkalmazás, amit egyébként otthon is használsz Európában. Fontos, ha a reptéren vennél esetleg kínai SIM-kártyát, akkor az nem lesz jó, azzal nem fogod tudni használni az otthoni alkalmazásaidat, szóval nemzetközi eSIM, amit egyébként már otthon tanácsos, sőt kötelező telepíteni, és ott kell aktiválni, és amikor belépsz ide Kínába, akkor csak bekapcsolod a SIM-kártyádat, illetve bekapcsolod az adatroamingot, és működni fog minden. Egyébként az otthoni szolgáltatóknak is vannak roamingos adatcsomagjai Ázsiára. Ha jól tudom, a Vodafone-nál, vagy most már van Magyarország, ott napi 3000 forint ez a világjegy. Ha 1-2 vagy 3 napra jöttök Kínába, mert csak átszálltok itt és kinéztek a városba, akkor az is megfelel, de hosszú távon azért az szerintem nagyon húzós. Gazdaságosabb, hogyha vesztek egy ilyen Holafly vagy RLO-s SIM-kártyát. A következő, amiről szerettem volna beszélni, az a Virtual Private Network, azaz a VPN. Ez is egy megoldás, hogy használd az otthoni alkalmazásaidat, de megmondom őszintén, mivel működött ez az eSIM-es téma, igazából nem volt rá szükség. Biztonságban azért telepítettem egy ilyen VPN klienst a telefonomra, mégpedig a Let's VPN-t. Egy hétre 1500 forint az előfizetés, azt bekapcsolod, és akkor elvileg működik itt a Wi-Fi-ről is. Minden, nem próbáltam, nem tudom. Szerintem egyszerűbb ez az eSIM téma, megveszitek, és több mint valószínűleg nem lesz semmilyen problémátok, nem lesz szükségetek VPN-re. Amúgy a VPN egy titkosított csatornán keresztül irányítja az adatforgalmat, egy külföldi szerveren keresztül, szóval úgy tűnik, mintha nem Kínából interneteznél.
ezért működhet. De az aranypajzs folyamatosan tanul, egyes VPN kliensek nem működnek, próbálják őket blokkolni, szóval az egész egy lutri, lehet, hogy működik, lehet, hogy nem. A tuti megoldás szerintem az az eSIM, nem lesz semmi problémátok nagy valószínűséggel. Most eljutottunk oda, hogy elvileg működnek az otthon használt alkalmazásaid itt Kínában, viszont ez még kevés, ugyanis szükségesek kínai applikációk is, amik sajnos megkerülhetetlenek itt, tehát mindenképpen telepíteni kell őket, ha lehet még otthonról. Kezdjük is az elsővel, az Alipay-jel. Az Alipay egy igazi szuper alkalmazás itt Kínában, ezzel lehet fizetni, tömegközlekedni, egyébként rengeteg kis mini program is van benne, amelyekkel még további funkciókat is elérhettek, de mi, amire használtuk, az igazából a fizetés volt és a tömegközlekedés. A fizetési funkciója úgy működik, hogy generál egy QR kódot, ezt kell mindenhova odaraknotok az olvasókhoz, és ezzel fizettek, illetve volt olyan verzió is, hogy neked kellett beszkenelni az Alipay-jel a kereskedőnek a QR kódját, és akkor ott beütötted, hogy mennyit fizetsz, és úgy fizettél. Tehát ez a két verzió van, de többségében te QR kódodat odarakod az olvasóhoz, és fizetsz. Ugyanez a tömegközlekedés is, a metrón odarakod a kapuhoz a kis QR kódodat, bemész, amikor pedig kijössz a metróállomásról, ugyanúgy odarakod a kis QR kódodat, és kienged a kapu, a pénzt pedig levonja a számládról. És hogy levonja a számládról, ahhoz ugye pénz is kell mögé. Tehát otthon regisztrálni kell mögé egy bankkártyát. Célszerű nem a fő bankkártyátokat berakni mögé, hanem mondjuk egy Revolut kártyát, egy másodlagos kártyát, arra raktok valamennyi pénzt, és akkor ezt fogja használni majd az Alipay itt Kínában a fizetéskor. Aztán még ha jól emlékszem, kellett regisztrálni is, illetve azonosítani magadat. Arckép kellett, valamint az útlevelet szkennelte be a program, és utána itt Kínában működött vele minden, szóval ez egy nagyon tuti kis alkalmazás. Ennek a programnak egyébként van egy tesója is, a WeChat, ez nagyjából ugyanazokat a funkciókat tudja, azonban a főmenü ugyan angol volt, de ahogy beljebb mentem alkalmazásokba, akkor ott átváltott kínaira, szóval nekem nem volt szimpatikus, attól függetlenül ugyanezeket a funkciókat elvileg tudja a WeChat is. Mi maradtunk az Alipay-nél, és mivel ezt használtuk, ezt tudom ajánlani, működik. Másik fontos alkalmazás a navigációhoz kapcsolódik, ez pedig az eMap. Sajnos a Google Map nem működik, nemzetközi eSIM-mel sem, tehát az kilőve. A Apple térképet próbáltam használni, az se volt az igazi, a eMap viszont tuti volt, úgyhogy ezt mindenképpen töltsétek le. Nagyjából ugyanúgy működik egyébként, mint a Google térkép. Beírod, hova akarsz menni, kidobja az útvonalakat, autóval, tömegközlekedéssel, gyalog, és nagyon szuperül navigál. A metróba például ugyanúgy írja, hogy melyik kijáraton kell kimenni, tehát nem kell ott téblábolnod, úgyhogy ez egy nagyon szuper alkalmazás Kínában, és kötelező. A tömegközlekedésről nem fogok külön beszélni, hiszen az Alipay betölti ezt a funkciót, a kis QR kódoddal mész, tehát nem kell külön applikáció hozzá, illetve nem szükséges ott sorban állni, jegyet venni, biztos, hogy az is működik, bár szerintem, hogyha jegyet venni az automatán, akkor Alipay-vel kéne fizetned, szóval most pedig jöjjön egy magyar nyelven kissé erotikus töltetű alkalmazás, AddDD. Most ennek semmi köze a mellekhez, ez egy taxi alkalmazás, illetve egy fuvarrendelő, ami nyugaton az Uber, illetve Ázsiában a Grab, az Kínában a Didi. Ez úgy működik, hogy meghatározza a pozíciódat, beütöd, hogy hova szeretnél menni, földobja, hogy milyen sofőrök állnak rendelkezésre, milyen típusú autókkal, standard, prémium, luxus, kiválasztod, a sofőr elindul, egyébként a program tök jól mutatja, hogy éppen hol tart a sofőr, milyen messze van tőled, hány percre, illetve írja az autó színét, valamint a rendszámot, szóval könnyen meg fogod találni, ha odaér, és ő is meg fog téged találni. És azért tudja ez az alkalmazás, mert angol nyelven van. Tehát beszállsz az autóba,
és nem kell kommunikálnod a sofőrrel, ami azért hasznos, mert a sofőr nem tud angolul, te nem tudsz kínaiul, szóval ez egy win-win szituáció. És a bónusz, nem is szükséges telepítenetek külön ezt a Didi alkalmazást, mert az Alipay-ben ez is benne van kis mini programként, onnan is el tudjátok érni, de ha tutira mentek, akkor külön is telepíthetitek. Következő alkalmazásunk a Google Translate. Hasznos program, egy fordító program, főleg úgy, hogy még otthon töltsétek le a hagyományos kínai nyelvet, tehát offline legyen, és akkor itt tudtok vele fordítgatni, képeket lefordítani, tök jó dolog. Nagyon kevesen beszélnek angolul, úgyhogy mindenképpen jó egy ilyen kis program. Bár őszinte vagyok, nem is nagyon kellett beszélni, elmutogattuk, ahogy régen is csinálták, szóval mutogatással is azért el lehet érni sok mindent. Egyébként a hotelekben is nyilván nagyobb helyeken beszélnek angolul, szóval ott nem lesz probléma, de kisebb boltokban vagy éttermekben azért marad a mutogatás, vagy a Google Translate. Most jöjjenek az opciós programok, tehát hogyha ezeket nem telepítitek, igazából ugyanúgy tudtok lenni, nem lesz semmi probléma, de mindenképpen hasznos, hogyha a most felsorolt programok közül egyet telepítetek. Az lehet a Get Your Guide, a Trip.com, vagy éppen a Klook. Mi a Klookot szoktuk használni, most is azt használtuk. Ezen az alkalmazáson tudtok venni belépőket a különböző látványosságokhoz. Mi is itt vettük a Jimao Tower belépőjegyeket, illetve vettem még otthonról Hop-on-Hop-off buszjegyeket, szóval ez egy hasznos kis cucc. Mindenképpen javaslom, hogy ezt is töltsétek le, ha még nincs a telefonotokon. Tehát akkor összegezve, mi az, ami kell a telefonotokra? Kell egy nemzetközi vagy utazó eSIM, ha lehet, akkor korlátlan adatforgalommal. A Wi-Fi-t azt inkább kerüljétek a hotelben is, nem kell Wi-Fi. Aztán kell egy Alipay vagy WeChat fizetni, tömegközlekedni, kell egy e-map a navigációhoz, kell egy Didi app, bár igazából ez opciós, és egyébként benne van az Alipay-ben is. Aztán kell egy Google Translate a fordításhoz. Na de miért is kell ez a nagy cécő a telefonnal, miért kell ennyit kombinálni? Nos, erre a válasz az Aranypajzs projekt. Nem szeretnék politizálni, és nem is akarok nagyon belemenni mélyen. A lényeg, hogy Kínában másik internet van, mert a 90-es évek végén a kormány létrehozta az Aranypajzs projektet, amelynek egyébként része a nagy kínai tűzfal is, többek között, de például része a több mint 700 millió arcfelismerős AI alapú kamera is, szóval nagyon ellenőrzés vannak itt az emberek, de visszatérve a kínai nagy tűzfalra, ez természetesen nem egy konkrét fal, hanem különböző módon próbálja kontroll alatt tartani az internetezést. A kormány szigorú ellenőrzés alatt tartja a hálózaton elérhető információkat. Több tízezer külföldi oldalat blokkol, többek között a Facebookot, a YouTube-ot, a Gmailt, igazából a Google keresőmotor sem működik, helyette van nekik ugye a Baidu, de persze mindenre saját megoldásuk van, mindenre saját alkalmazást fejlesztettek, szóval minden otthon megszokott programnak, alkalmazásnak megvan a kínai párja is. Ha van eSIM-ed és letöltötted a javasolt alkalmazásokat, valamint biztonsági tartalékként még ott van az a VPN kliens is, akkor nem lesz gondod valószínűleg Kínában, tudsz majd fizetni, illetve navigálni is, úgyhogy rendben leszel. Ha Kínába készülsz, akkor ezt a pár dolgot érdemes előre elintézni, ezek nélkül azért nagy valószínűséggel bajba leszel a fizetéssel, illetve minden egyéb mással is. Na de a lényeg, hogy a telefonotok most már készen áll arra, hogy beutazzátok Kínát, és egyébként mi még most csak Shanghaiba jártunk, de nagyon bejött, nagyon élhető, és egyébként most így nagyon bonyolultnak hangzott el az egész, hogy miket kell telepíteni, de ha már készen van a telefonotok,
itt nagyon könnyű vele az élet, igazából minden csak egy pittyentés, mész tovább, pittyentesz, tovább mész, szóval abszolút jó dolog ez a része. Nem is használtunk készpénzt, és úgy néz ki, hogy nem is nagyon szükséges itt Sánkhájban készpénz. No, de ez a videó ennyi volt, remélem, hogy hasznos információkat mondtam el, és tudjátok majd használni ezeket a tanácsokat, javaslatokat az utazásotokhoz. Természetesen lesznek majd sánghái videók is az utazásról, ezeket mindenképpen nézzétek meg, és maradjatok velünk a csatornán, illetve ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, osszátok, iratkozzatok fel a csatornára, és mindenképpen maradjatok velünk a következő videókra is, illetve ha bármilyen kérdésetek van, akkor tegyétek fel ide a komment szekcióba, ha tudom, megválaszolom. Szóval akkor legközelebb találkozunk Sánkhájban. Jönnek majd a sánghái videók, mindenképpen maradjatok velünk, mert nagyon csuda helyekkel jártunk, és nagyon jó élményekben volt részünk. Tehát akkor nincs más hátra, mint elbúcsúzni. Sziasztok!